Na, sziasztok, én Zsomba Life vagyok, és ez itt a Cségó megint fegyverversenyen vagyok. Kicsikét már kijöttem a gyakorlatból, de igen, köszönöm. Szerintem már egy olyan menetbe léptem be, ami már ment. Komolyan, lőcsapatás. Hogy mi a fasz? Jó, töltöttem. Baszki! Anyád, faszát. Pusztulj! Na, jó van már. Honnan tudtad? Mi van már is lősz? Még mindig ez a kis szarfegyverem volt, nem is vettem észre. Kanyád! Mióta voltál te ott? Nem lősz le, nem lősz le. Nem is találsz el. Én meg a falnak megyek. Anyádat. Kis kemper. Há, de nem kapja. Ez a pályán szar. Utána ezt a pályát, valami hihetetlenül fos. Persze. Az nézd! Nézd meg, ekkora kis buzit, hát itt össze-vissza akar menni. Szapodj el. Szapod gombot! Nem. Miért nem enged be? Na végre. De mi? Mi? Jó van, már láttam. Te is szapodj el. Kis szapod gombot. Hello, motherfucker. Ne. Bázd! Töltés közben egyszerű megölni. Csak úgy mondom. Olyankor a legegyszerűbb. Csak úgy mondom, jó? Hányszor mondom, hogy csak úgy. Azt láttátok. És hogy hogyan? Na, ne, kösz. De... Ez mégis ott jön meg még hárman is. Honnan látta a fűn keresztül, hogy ott vagyok, ha én őt nem láttam? Ő látott engem, de én őt nem láttam. Érted? Ugyanazon keresztül én nem látom őt, de ő meg lát engem. Vajon mitől? De ezt honnan tudta? Szapott gombóc. Még mindig ott van. Szerencséd. Miért nézegetem? Lehetlen megnyomtam. De jó, mi mindig ennél szarnál tartok. Azok meg már valami AVP, meg minden, már pisztoly. Azok meg már mindenhol tartanak, csak ott nem, ahol én. Már ott nem, ahol én. Ez a késed már le hamarabb, nem igaz? Hasadék. Szívesen. Az okért sotival van, de azért már ennyire nem kell tudni, jó? Jó van, azért ennyire nem kell tudni cségózni. Na! Azért ennyire nem kell. Úgy van, AVP-zzel. Azaz. Legalább nem zavar a célkeresztem, ami régen volt, ez az ilyen mutatja, hogy mennyire mozogsz, és akkor hogy mennyire ez egy ilyen dinamikus, statikus van. Úgyhogy
Ha most megint oda felmászott egy CT, ha az CT volt, már pedig olyan volt a lába. Bár nem minném, különben már látnám, hogy... Akkor pedig... Nem. Baszki. Jó van. Anyádat, hát ez meg... De miért engem kell csak célba venni? Akik mellettem álltak, nem haltak meg persze. Csak én. Hol vagy? Az előbb nem volt spawn protectben, most meg igen. Ilyen 2 másodpercre abba volt, aztán meg... Vagy 2 másodpercre nem volt abba, aztán meg megint. Na jó van, Szopotkombóc eltűnt. Valamilyen szép helyre került. De nem igaz már, mindig ez a gyerek. Mindig. Csak. Haszopó. Persze. Csak engem. A többi kettőt ott nem kellett, csak engem, mi? Persze. Nagyon-nagyon-nagyon örülök neki. Nézd, mindegyik elém áll. Te nem áll, bazd meg! Az biztos, hogy egyszer eltaláltam. És nem lehet ilyen kevés HP-ja. Nem mehetett le ilyen kevés HP, hogy full HP-ja volt még. Azért egy shoti lövéstől tuti nem lehet full még. Nézd meg. Ez ennyi idő alatt már neki már negevje volt, vagy mi a faszom az. Úgy, legyél szapott gombóc. Kussolj. De örülök neke. De miért csak engem? Aki előtte van, az miért nem hal meg? Hülye. Jaj, de jó. Egyből megint csak headshot. Milyen jó lenne, ha látnám, hogy... Izé... 2 másodperc, vagy 3 vagy 5 másodpercre, hogy azért, hogy néző, tudod? És akkor láthatnám, hogy nagyon ráhúzza izé magától a cucc, vagy nem. Faszom. Következő néz a szar legyen safe house. Vagy lég tőlem, aztán bármelyik, csak a többi ne legyen. Jó, mondjuk még... Shoots meg a baggage az lehet. Galaxin turmaiba van demobo. Majd megnézem. Oh. Motherfucker. Kis bemelegítés. Az kapott Hedit! Az kapott. Szapodjál le, szapod gombót. Szapod gombót. Nyé. Most élet újra. Vagy nem tudom. Szapod gombót vagy! De mennyit kapott már? Az biztos, hogy kapott eleget. És nem halt meg. Annak örülnék, ha megdöglene. De mi? Menjél már! Niga. Mindegyik forsnak, így össze-vissza kell mennie. Hello, motherfucker. Budi! Hát menjél már, Budi! De az anyád faszát! Ne zavarjon, hogy belesoroztam egy keveset a fejébe. Ne zavarjon. Oké, az elején nem találtam el, de aztán meg belesoroztam egy keveset. Menjél már arrébb. Jó, gratulálok. Hello, motherfucker.
From there? Ugye látszátok, hogy nem csak egyet soroztam bele a fejébe. Azért kapott. Rendesen a fejébe. Nem tudom miért nem halt meg, de... Ó, azt hittem, hogy Shotinak néztem. Nem is néztem rá, hogy néz ki a fegyverem. Aha, ez csak a kicsi Mag 10. Kis fisfoskám. Jó van, hagyja békén. Szeretnék végre rendesen játszani, nem akarok hackerekkel. Jó, az mondjuk csak pack volt. Szóval úgyis ott álltam az ajtóba, azt azért tudott eltalálni. Nézd meg. Mert tényleg ez a szarra nem tudok falon átlőni. Fos. Miért van ilyen fos benne? Csak hogy szívjál is, aztán még pisztolyjal is. Tudod, azért látjuk a fejedet, ha már csapatvezető vagy. Kurva szádat. Azért megszapadhatnál. Ó. Ó. Nem. Valaki csak jön. Kurva szádat. Hopp, le, pum. Dadadadon. Nem, ezen a falon nem sorozát. De aztán most ide jön és megöl. Tudtam. Mert miért ne? Mindegyik ezt csinálja. A jó öreg spawn kill. Jó, nem számít spawn killnek, de azért... Na. Spawnon volt. Örülnék, ha megpustulnál örökre. De öröktől örökké. De mi a... Hogy... Ez nem igaz! Kapott rendesen! Na, kijöhetnél, te meg szapodjál le. Szapod gombóc. Ne késeljé! Jó van. Remélem örökké megpusztul. De... Miért csak engem kell célba venni? Faszopó. Jó, hát 2v1. Spawnra nem érdemes jönni. Az mi volt? Nyomtam nem is egy headit. Ja, az is kapott! Hagyjál már! Mi az, hogy nem sebződött? Kapott. Örülök, hogy megöltem az ellenséges vezért. Bár nem mondom, hogy rohadt sokat számított. Mert beakadok az ajtóba! Még mindig ugyanaz a gyerek az ellenséges csapatvezető. Ja, és a másik a mosdóban nem tudta eddig lesorozni. Az egyik a másikat legalább valahogy sorozta volna már le, érted? Évekig ott szarakodnak. Menjél már haza! Anyád faszát. De mert kéreckedni. Bózégeti. Jó van, most egy picit elbolyok, azt tuti megtalálnak. De hát honnan tudták? Hogy vagy benéznek csak úgy, vagy tényleg tudják. És miért marad mindegyiknek egy ilyen fél milliméteres HP-ja? Mikor meghalok. Pusztulj meg. Pusztulj már. Az bement a szekrénybe! Azt vissza fogom nézni. Az bement a szekrénybe. Komolyan. Láttam, hogy átment a teste a falon. Láttam. Az a szekrénybe ment be.